Ma már azt gondoljuk, hogy nem képzelhető el egy egyetemes vagy egy magyar fotótörténet anélkül, hogy ebbe a nők szerepét ne vizsgálnánk meg. Mi volt az indítatása mögött, hogy Révai Ilkának az életművével foglalkozzatok? Révai Ilka a 20. század elejének egyik meghatározó alakja volt, így hivatkoztak rá a kortársak is, és így későbbiekben is, viszont rendkívül kevés dolgot tudtunk róla. A nő művészek azok nem nagyon kerültek bele a közbeszédbe, erősen férfi központú volt a művészettörténeti gondolkodás és a fotótörténeti is. Ma már azt gondoljuk, hogy nem képzelhető el egy egyetemes vagy egy magyar fotótörténet anélkül, hogy ebbe a nők szerepét ne vizsgálnánk meg. Mi az oka annak, hogy ez a kiállítás a Kassák Múzeumban kerül megrendezésre? Az a nagyon ragyogó sorozata, amelyet 1917-ben a 30 éves Kassák Lajosról készített. Kassák Lajos avantgárd köréhez, a mához tartozott, azokkal a művészekkel ápolt jó kapcsolatot. Bár nem volt ő a ma tagja, de mégis a ma helységében, kiállító helységében rendezte meg élete egyetlen kiállítását 1919-ben, és ezt Kassák Lajos nyitotta meg. Tehát Révai Ilkát ahhoz az avantgárd művészeti vonalhoz soroljuk, amelyet Kassák Lajos fémjelzett. Itt rögtön a bejáratnál ezt ne felejtsük el, hogy van egy kortárs munka, Kispál Szabolcsnak a Párizsi Lelet című projektje, és azzal a gondolattal játszott, a hiányzó emlékezet, a hiánynak a gondolatával, hogy mi lett volna, ha megtaláljuk, vagy ha meg lenne az a doboz, az a láda, az a bőrönd, amiben a Révai Ilkának a 20-as években készített munkái lennének. Milyen lett volna, ha a Móli nagyhoz hasonlóan fotogramokat készített volna, és ezt találjuk meg egy fiktív ládában, és ebbe természetesen belekomponálta azokat a háttér tudásokat, gondolatokat, amik Révai Ilka képeiből inspirálódott, és azokat a tárgyakat, amelyek ennek az életműnek szerves részei lettek, tehát így a valóság és a fikció találkozik, hiszen a kiállított fényképezőkép az valóban Révai Ilkáé volt, de az a notesz, ami mellette van, az már csak kitaláció. És akkor ez az első rész, a második rész az életrajzi adatoknak az összegyűjtése, ez a korábbiakhoz képest nem kevés, így összességében talán nem tűnik olyan nagyszabásúnak, de mi tudjuk azt, hogy mennyi sok munka van ebben, hogy ezt így meg tudtuk csinálni. És a belső teremben pedig Révai Ilkának a megmaradt fotoművészeti alkotásai, melyek elsősorban portrék, vannak köztük aktok is, azokból mutatunk be egy válogatást, illetve lányának, Révai Évának a működésére próbálunk fókuszálni. Ő iparművész lett, ékszerkészítéssel foglalkozott, volt a legnagyobb divatházaknak dolgozott, nagy fotográfusok fényképezték az ő munkáit, jó kapcsolatban volt André Kertésszel. Mennyiben átültethető ez a ma női művészére, ez az életút, tehát hogy mennyire lehet hasonlóságokat felfedezni, vagy esetleg azok a kihívások, amikkel neki szembe kellett néznie, ma milyen igazából a mai művészeknek a legnagyobb kihívás, főként nőként? Nem volt iskola, vagy itthon egy műterembe egy idős mesternél próbáltak tanulni, vagy pedig el kellett menni külföldre, és Révai Ilka ezt választotta, tehát ő Németországban tanult. De az, hogy kiből lesz valóban neves, ismert alkotó, és kire emlékeznek majd mondjuk 50-100 év múlva, az azért nagyon nehéz eldönteni, ebbe azt hiszem, hogy a szerencse is belejátszik, de egy mai művész azt hiszem, hogy a digitalizáció segítségével hát felállítja a maga leltárát. És az is egy kicsit talán változott, hogy ma nem teszünk olyan különbséget, hogy női vagy férfi alkotó indul el a pályáján. Nyilván vannak olyan adottságok, nehézségek, amit
őt bizonyos értelemben befolyásolnak mondjuk a családalapítás. Meddig látogatható a kiállítás? A kiállítás júniusig látogatható, tehát van még idő. Nagyon, nagyon izgalmas volt számomra részt venni ezen a tárlatvezetésen, és nyilvánvalóan nagyon ambiciózus volt Ilka, és így tudta a saját pályáját megépíteni, a saját ismertségét egyre inkább felturbózni, és számomra ez példaértékű. Szigeti Szilvia vagyok, textil designer és kurátor. Én minden kiállításra úgy megyek, hogy kicsit ilyen szakmailag, hogy akkor hogy van összerakva, rám milyen hatást gyakorol, és az az igazság, hogy én ezt az egész korszakot imádom, megismerni a Révai Ilkát, viszont bevallom őszintén nem tudtam, hogy ilyen borzalom és ilyen tragikus véget ért az ő élete, tehát így ettől egy kicsit nagyon erős levegőket kellett vennem a végén. Hát tényleg korszakalkotó, ahogy ő, mint nő kitört ebből az egész szürke világból, és a férfiaknak ebből a rettenetesen elnyomó társadalmából. Én azt gondolom, hogy egy nagyon fontos hiánypótló kiállítás ez mindenképpen, mert nyilván a korból André Kertészt mindenki, meg Kappát mindenki, és nőként tulajdonképpen nem is tudok felsorolni senkit. És én úgy gondolom, hogy ezek az ékszerek teljesen a mai kortárs világban is megállnák a helyüket, tehát annyira kísérletező és annyira update, hogy néhányat azonnal fel tudnék venni. Ugye az ékszerek azok nem az Ilkához kötődnek, hanem a lányához. És mondjuk érdekes, mert nekem is egy üvészlányom van, tehát én pontosan tudom, hogy mit jelent, amikor két nagyon erős személyiség egy családon belül, hogy tud kreatív van együttműködni, és hogy tudják egymást az adott pillanatban esetleg kioltani. Kinek ajánlja, vagy ajánlod a kiállítást? Ki nézze meg? Bárki, aki a kultúrtörténet iránt érdeklődik. Én nagyon örülök, hogy egy ilyen hiánypótló tárlatot csináltak a Csilláék.